Mi is a kínálatunk mától? Lugas. Volt már előzménye, ez egy házasítás, ő a Légli birtok belépő bora. Purmin, Chardonnay, Sauvignon Blanc. Már elérhető a bortársaságnál, webshopon és nyilván a borászatunknál. Kínálatunk stabil résztvevője, és itt egy folytonosság van, a Chardonnay, illetve a Pinot Noir. Ez ahogy elfogy az előző évjárat, ha nem történik nagy gond, jégverés, egyéb, akkor jön szépen a következő. Következő egy abszolút újdonság, a kokas, héjan erjesztett bor, bár voltak előzményei, kísérletek, ilyen módon ez az első borunk, amivel megmertünk jelenni, kokas névre hallgat, a fajta Sauvignon Blanc 100%-ban. Kapható már bortársaságnál, webshopon és természetesen a borászatnál. Nem a végén és nem utolsó sorban a pezsgők, alapvetően fajtákkal dolgozunk, felsorolni is sok, vannak a világfajtáink, rajnai Riesling, Chardonnay, Pinot Noir, Pinot Blanc, vannak a Kárpát-medencei fajtáink, Furmint, Ezerjó és az idéntől Csomorika, ennek nyilván a borát majd később tudjuk kóstolni, és két fontos tényező, az érlelés idejében mutatkozik, természetesen nem minden évjáratban minden fajta jelenik meg az adott borba, hanem ezekkel a fajtákkal dolgozunk. A brű az minimum 24 hónap, a Villa Boklár pedig minimum 36 hónap érlelés után kerül a piacra. És te melyiket kóstoltad utoljára? Írd meg kommentbe, és nem tudom, mit kell csinálni. Kövesd be.